Kicsit beszéljünk a 2003-as EU népszavazás előtti kampányról, a népszavazásról, meg hogy azóta mi történt. A csatlakozási tárgyalásokat a Fidesz intézte 1998 és 2002 között. Aztán átadta a stafétabotot az MSZP kormánynak, hogy ők befejezzék a tervet. Aki élt már akkor, megfigyelt egy kicsit, az még emlékezhet a kampányban elhangzott ígéretekre. Majd mindenki nyithat Bécsben cukrászdát. Azonnal nyugati minimálbér lesz, havi 300 000 forint nettó. Rögtön bevezetjük az eurót. Nem lesz több ellenszemb a környező ország népeivel, mert eltűnnek a trianoni határok. Jólét, jogbiztonság, nyugati élet, stb. Mindenki mehet nyugatra dolgozni. Bécsben úgy tudom egyetlen egy magyar vállalkozó nyitott cukrászdát, de pár hónap alatt becsődölt. A havi 300 000 forintos nettó minimálbérre azóta is várnak a magyarok, mert azt az összeget még az inflációval együtt sem sikerült elérni. Az eurót nem vezették be, természetesen. A környező országokkal pont annyira van balhé, Trianon nincs elfelejtve, ugyanazok a problémák vannak, mint a csatlakozás előtt. A jólét, jogbiztonság, nyugati élet meg nem valósult meg Magyarországon. Az utolsó igaz, lehet nyugatra menni dolgozni. Mondjuk a magyar fiatalok és középkorúak jó 6%-a ment is, és annyival csökkent Magyarország lakossága, ami hiányt most tömeges bevándorlással és vendégmunkásokkal pótolgat a kormány. Persze az orvosokat nehezebb pótolni, mint a gyárban robotoló dolgozókat. Egy szó mint száz, tele volt a csatlakozási kampány hazugságokkal. Az EU mondta, hogy a szabályai szerint ellenkampány is kell, hogy legyen az egyensúly miatt. Sőt, pénzt is adott rá valamennyit, de azt a pénzt a megyesi kormány lenyúlta és eltüntette, szó se volt róla, hogy hová lett a pénz. A miép és mellettük néhány pár kisebb csoport próbálta nem mellett kampányolni, persze pénz nélkül és elhallgattatással nem volt semmi esélyük. Budaházi György például kiállt néhány molinóval és plakáttal, erre odament hozzá a rendőrség, és erőszakkal elvette tőle az összeset. A cucc valami 18 évig volt a rendőrségnél, és körülbelül 2 évvel ezelőtt adták neki vissza. Magyarán még azt is megakadályozta az államhatalom, hogy ő, mint magánszemély kampányoljon a belépés ellen. Persze az EU mindezt látta és hagyta megtörténni. Így viszont mennyire volt demokratikus a kampány és a szavazás? Teljesen egyoldalú volt a kampány, kizárólag az igen szavazatokért. Egyetlen egy ellenkampány nem ment le a tévében, a rádióban, nem volt az újságokban. Ráadásul az utcán sem tűrték meg a rendőrök az ellenkampányt. Persze úgy lenne a legdemokratikusabb, ha 5 évente a bentmaradásról is lehetne szavazni, persze a fene nagy demokratikus országok azt nem engednék meg a pornépnek. Angliában megtörtént, és mekkora balhé volt belőle, éveken át ment a kínlódás, mire végül nagy fenyegetések mellett kiengedte őket az EU. Még a nagyoknak is nehéz a maffiából kilépni, a kicsiknek akkor mennyi esélye lenne rá. Mellesleg a népszavazás érvényességéhez a szavazóképes polgárok 50%-ának kellett volna részt vennie. Na ezt eltörölték a szavazás előtt, úgyhogy nem kellett annyi. Én nemmel szavaztam, de a többség az igen propaganda miatt gyorsan behúzta az X-et a csatlakozás mellé. A kormány most azt előadja, hogy ők harcolnak Brüsszel ellen, holott ők vitték bele az országot. Ők is kampányoltak mellette, és ők tartják benne 2010 óta. A kormánypártiak azzal védekeznek, hogy de a csatlakozáskor még más volt az EU. Hát a francokat volt más, tudni lehetett, hogy milyen. Aki nem hagyta magát becsapni a hamis ígéretekkel, az tudta, hogy átverés az egész. Nem lesz gazdagság az átlagembernek, és hogy a maradék függetlenséget 30 ezüstpénzre cseréli vele a politikai elit. És hát így is lett. A fene nagy demokrácia sem érkezett meg vele Magyarországra. Az EU hol lerázza magáról a felelősséget, például 2006-ot elintézték annyival, hogy ők nem szólnak bele belügyekbe. Van, hogy viszont a végletekig beleszólnak, és ők mondják meg, hogy a magyar állam köteles biztosítani például a meleg felvonulást. Persze itt nem a melegek ellen beszélek, hanem csak rávilágítok a kettős mércére. Az is röhely, hogy a korrupció ellen nem tettek semmit az EU-ban, majd visszafogták a pénzeket, de azzal meg nem a korrupt kormány járt rosszul, hanem a magyar lakosság.
De közben az EU-ba befizetni azt kellett, csak a pénz nem jött vissza. Az EU még a legalapvetőbb dolgokat sem tudta és tudja kezelni. Úgyhogy talán a tagságnak két előnye van. Az egyik, hogy kimehet a magyar ember nyugatra dolgozni, meg élni. Igaz, ezzel Magyarország sok munkaképes fiatalt veszített és veszít el. A másik pedig, hogy a határokon van szabad kereskedelem, nincs vám. Persze ez a magyar mezőgazdaságot és ipart csinálta ki. Szóval, hogy kinek jó ez, az döntse el mindenki saját maga. Minden esetre a mostani EU-s választások talán meglepő eredménnyel fognak zárulni, a másra nem is, de érdekességnek jó lesz. Törőcsik Mari vagyok. Gáspár Győző vagyok. Bár különböző műfajban dolgozunk, Talán a közönségünk is más. de egy dologban egyetértünk. Magyarország nem csak földrajzilag. Szellemileg is Európához tartozik. Ha nehézségek árán is, de utunk az Unióba vezet. Én a csatlakozásra szavazok. Én is. Szavazzanak önök is, legyen ott ön is.